Sziasztok! Van egy kérdésem. Tudod, hány ország van a világon? Ha nem a válasz, nézd meg ezt a videót. Ha igen a válasz, nézd meg ezt a videót, mert rosszul tudod. No de miért mondtam ezt az előbb? Kitől kérdezzük meg, hogy hány ország is van? Az ENSZ-től? A honlapjuk szerint 193, de igazuk van? Akkor kérdezzük meg a Nemzetközi Olimpiai Szövetséget. Szerintük 206. Kérdezzük meg a FIFA-t. Szerintük 209. És egyéb helyek és honlapok szerint más és más, közel 230-ig. No de miért? Ahhoz, hogy egy ország, vagy ha úgy tetszik, egy állam létrejöjjön, annak vannak feltételei a jogban. Ezeket a régi szokásjog alapján fektették le 1933-ban az úgynevezett Montevideói Egyezményben. Eredetileg ennek a célja a közép- és dél-amerikai országok jogi státuszának meghatározása volt, de voltaképpen az európai nagyhatalmak, Nagy-Britannia, Spanyolország, Franciaország és Portugália határozta meg ezeket a régi szokásjogok alapján. Tehát ezek a feltételek. Az állandó népesség, azonosítható, meghatározott földterület, a népesség és terület felett hatalmat gyakorló kormány létrejötte, más államokkal való kapcsolatfelvétel képessége. Ez alapján az állam vagy egy ország legelfogadottabb leírása a következő. Emberek egy meghatározott földterületen élő csoportjának közös kormányzattal, külső és belső szuverenitással rendelkező közössége. Ugye eddig szó nem volt arról, hogy a többi állam mit szól ehhez, hogyan viszonyul hozzá. Az államelismerés egy létező állam olyan egyoldalú aktusa, mellyel a maga részéről államként elfogadja az újonnan létrejött és ezt igénylő közösséget és annak nemzetközi jogalanyiságát. Ez azt jelenti, hogy én, mint régi ország, felveszem a diplomáciai, kereskedelmi kapcsolatokat ezzel az új országgal. Ettől független az a tény, hogy egy ország azon a területen van vagy nincs. Gyakorlatilag egy tudomásul vétel, egy nemzetközi jogi procedúra. Ennek vannak fokozatai. A de jure elismerés teljes jogi hatályú, végleges. A de facto elismerés korlátozott, ideiglenes. Az ad hoc csak egy ügy miatti párbeszéd, például fogolycsere idejéig. Nos, tisztáztuk akkor jogilag a dolgot, most nézzünk példákat, mert onnantól kezdve lesz érdekes, esetleg vicces, egy másik ország hozzáállása a dolgokhoz. Európában az egyik legnagyobb ilyen terület Koszovó. Az EU, kivéve Spanyolországot, elismeri, USA is, Kína, Oroszország, Szerbia, stb. Például nem. Spanyolország azért nem, mert nem szeretné, ha Baszkföld és Katalónia kiválna belőle. Oroszország, Kína esetében is hasonló azok. Észak-ciprusi török köztársaság. Csak Törökország ismeri el, független államként. Transznyisztria. Ez Kelet-Moldova, Dnyeszter folyó parti része, 1990 óta független országként funkcionál, csak Abházia, Hegyi-Karabach és Dél-Oszétia ismeri el. Abházia és Dél-Oszétia. 90-es, 2000-es években harcok folytak Georgiával, vagy ismertebb nevén Grúziával. Oroszország úgy ismeri el függetlenként, hogy bent van katonailag a területen, és sem hozzájuk, sem Georgiához nem tartozik. Venezuela, Nicaragua, Nauru, Szíria elismerik, mint független országot. Itt érdekesség, hogy Észak-Oszétia is szeretne független lenni, de azt már nem engedi Oroszország, hiszen az az ő területén van. Hegyi-Karabach vagy Nagorno-Karabach Azerbajdzsánban van, kb. 4400 négyzetkilométer, csak Abházia, Dél-Oszétia és Transznyisztria ismeri el. Szóval ez jól mutatja, hogy milyen hozzáállások vannak különféle országok részéről, egyszerűen valamilyen önös érdek miatt. A legismertebb, további részlegesen elismert, vitatott országok még Palesztina, Tajvan, Nyugat-Szahara, Somaliland, ez Szomália északi része, és még egyéb kisebb területek is vannak itt-ott, akik szeretnének függetlenek lenni. Ezek közül Észak-Cipruson voltam, rendes beléptetés volt, határellenőrzés, stb., tehát létezik. Akkor ugye az el nem ismeréstől független dolog. Tehát arra a kérdésre, hogy tulajdonképpen hány ország is van, a válasz körülbelül 220 plusz-minusz 10, de pontosan egyszerűen nem lehet megmondani. Hiszen nem a nemzetközi jogi státusza számít, hanem fizikai léte elsősorban. Tehát nem az, hogy például ENSZ tag-e, vagy az USA, vagy az EU elismeri-e.
Észak-Koreát sem ismeri ilyen rengeteg ország, például USA sem, mégis ott van. Remélem tetszett a videó, lájkoljatok, iratkozzatok föl, köszönöm, hogy megnéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!